Sziasztok, én Viktor vagyok, ez pedig az Insider első adása. Ezután rendszeresen fogunk jelentkezni, hogy bemutassuk nektek a báli előkészületeket és kulisszatitkokat. Elsőként titeket kérdeztük meg itt az egyetemen, hogy mit hallottatok a közgáz gólyabárról. Igen, persze, hogy hallottam, elég nagy híre van, promózzák itt eléggé. Nagyon komoly lesz tényleg. Semmit. Őszintén szólva, hogy nagyon jó lesz. Azt, hogy hatalmas buli, tehát jó lesz, táncolunk egyet, utána csapatjuk egész este. Hát hogy most fogják megrendezni nem sokára, és én tavaly voltam, és nekem nagyon tetszett. Csupa jót, hallottam, hogy itt lesz valamilyen tánc, és örülünk is, mert ugye fontos, hogy legyen tánc. Nagyon jó. Egy-két hónap, sőt szerintem már nyáron, talán nyáron. 3 hét köbben. Maximum olyan másfél-két hét. Fú, hát hogyha tippelnem kell, akkor mondjuk 2 hét. 1 hónap, talán. Úgy szeptembertől körülbelül. Hát gondolom az összes, de nem tudom, hogy hányan vagytok, úgyhogy nem tippelek. 40-en kb. 150-en körülbelül, szerintem. Hát szerintem azért egy ilyen 50-en megvagytok. Legalább 30 fő, nem? Szerintem az összes. Elképzelésem sincs, nagyon remélem, hogy valami jó név, mondjuk ilyen Zonderling, vagy nem tudom, milyen szóba jöhet. Punani Masszív. Ezt nem tudom, én konkrétan Rammsteinnek örülnék. Hallottam, halott pénz szokott jönni, az jó lenne egyébként. Hát gondolom magyar együttesek lesznek, ilyen, nem tudom, Punani Masszívnak örülnék. Kisgrofótóti nem lesz. Fú, hát ezt nem tudom, én egy Fási Ádámnak örülnék. Egyenlel Juniorral megspékelve. Hát halott pénznek abszolút örülnék, hogyha esetleg megint jönnének. Mindenféle zenét szeretek, úgyhogy igazából mindegy. Vodka van benne? Valami szirup van benne, az biztos. Az valami pia, nem? Nem tudom még, de majd megtudom, szerintem. Nem. Marx sátban nem. Nem tudom. Vodka biztos van benne. Ez fog nagyon menni most. Vodka és eperlé talán, azt hiszem. Hát ez egy közgazdászital lesz, gondolom. Hát nem tudom, de kiderítem. Captain Cola akció, egy olyat elfogadnék. Sör, abszolút. Sör minél olcsóbb, annál jobb. Én a vodkát áraznám le. Hát ha Max Shot az olcsó lenne, az jó lenne. Jéger-sör kombináció, bármikor jöhet, akciósan. Vodka Sprite mindenképp. Semmi más, csak a Captain Cola. Hát egy ilyen ingyen piás karszalagnak annak nagyon örülnék, ez díjaznám. Köszi, hogy velünk voltatok, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!